És akkor maradunk Afrikánál, és maradunk továbbra is annál a kérdésnél, hogy vajon mit lenne érdemes Afrikában vásárolni, és mi mit tudnánk ott eladni. A hétvégén nagy sikerű és rendkívül jó hangulatú kulturális eseménynek adott otthont a Malaviban működő Magyar Kereskedelmi és Kulturális Központ. Szeremlei Csaba, a központ igazgatója arról beszélt, hogy mind a gazdasági, mind a kulturális kapcsolatokat erősíti a Magyar Nap megrendezése. A 16 milliós Magyarországnál kicsit nagyobb dél-kelet-afrikai országban a kínai, az angol, a francia, a befektetők már jelen vannak, a dánok például már sörgyárat is építettek. Most telefonon kapcsoljuk Kis Róbert Richárdot, aki, ha jól tudom, maga is részt vett ezen a napon, és hogy úgy hírlik, hogy gulyáslevessel és Túró Rudival várták az érdeklődőket. Hát mennyire voltak népszerűek ezek a nagyon jellegzetes magyar ételek? Hihetetlenül népszerűek voltak, nagyon kellemes napot kívánok mindenkinek innen Malaviból, olyannyira, hogy ilyen óriási sort, mint amennyi ember gulyásért állt sorba. Hát talán utoljára a 70-es évek végén láttam Magyarországon, iszonyatos tömegek várták azt, hogy megkóstolhassák azt a gulyáslevest, amit Jankel Anna főzött, egy kecskeméti házi orvos, aki a Magyar Afrika Társaság humanitárius missziójának keretében dolgozik egyébként itt, de ellátogatott erre a magyar napra. Készült hamuba sült fogácsa is, azt is megkóstolhatták a helybeliek, de megismerhették a magyar kultúra egyéb remekeit is, még filmet is láthattak arról, hogy milyen Magyarország, úgyhogy most már fel tudták helyezni a térképre itt Malaviban is azt, hogy merre található Magyarország. A lehetőségek egyébként valóban meglehetősen széleskörűek, úgyhogy a rendezvény keretében az egyik helyi üzletembert fel is kérte a Magyar Kulturális és Kereskedelmi Központ arra, hogy segítsen a magyar érdekeket érvényesíteni. Ez az illető egyébként a helyi ingatlanpiac egyik nagy ágyúja, és ő is elkötelezett lett már a magyar érdekekkel kapcsolatban. Úgyhogy itt általában minden fejlődő ország, ahol még vasutat kell építeni, ahol utat kell építeni, ahol a mezőgazdaságban óriási lehetőségek vannak, szintén számítanak Európára, és mivel hogy nincsenek túlságosan szem előtt az itt élők, ezért hát bizony a magyar vállalkozóknak, akik közül jó néhányan azért a mezőgazdaságban igen erősek, van itt kereskivalójuk. És hát természetesen a gazdasági lehetőségek mellett azért a humanitárius segítség is fontos. Ezért van az, hogy annak is örülnek, amikor például a magyar orvosok elmentek a mozambiki malavi határ mellé, és tegnap volt ez egyébként, kb. 1000 embert fogadtak ott, és több százat gyógyítottak, kezeltek olyan helyen, ahol egyébként még nincsen víz, nincsen áram, és orvosi ellátás pedig egyáltalán nem is létezik, és a magyar orvosok voltak az elsők, akik egyáltalán azon a helyen megfordultak orvosként. Igen. Alapvetően azért keveset tudunk az afrikai országokról, Malaviról, meg talán még az átlagnál is kevesebbet. Én próbáltam egy picit utána nézni, és azt olvastam, hogy az egyetlen lényeges természeti érték az a termőföld, ami viszont nagyon ki van zsigerelve, mert hogy nagyon rohamosan nő a népesség. Ez mindenképpen azt jelenti, hogy a magyar mezőgazdaságnak, vagy a műtrágyáknak, vagy ilyen típusú segítő technológiáknak nagyon komoly terepe lehet Malavi. A kérdés az, hogy mondjuk a kínaiak nem jelentek-e már meg, mert hogy már nagyon nagy számban azért jelen vannak ők Afrikában. Így van, Malaviban is vannak kínaiak egyébként, tehát a ruházati ipart szerintem már itt uralják. Amikor elmész egy olyan helyre, ahol igazából alig látsz lényegében komoly értéket, biztos lehet benne az utazó, hogy azért a kínai pólók azok ott vannak, mert hát ott vannak persze a nagy amerikai cégeknek az üdítőitala is, de éppen amikor megnézzük az, az üzletek kínálatát, amikor figyeljük azt, hogy mi mindent lehet kapni egy boltban, akkor látjuk, hogy milyen lehetőségek rejlenek még itt a gazdaságban, hiszen voltunk egy Superstar Entertainment Center nevezetű helyi szórakoztató központban, ahol hát sört meg kólát lehetett kapni, és hát mondták, hogy igazából lenne igény másra is, csak hát nem alakultak ki a logisztikai viszonyok, mert hát nem tudták ezt megszervezni, senki nem vette a fáradtságot. Tehát az biztos, hogy egy afrikai történet az mindenképpen kaland, de miként minden kaland nagyon komoly reményekkel is kecseghet. És a magyar kulturális és a gazdasági kereskedelmi központ mindenképpen megpróbál segíteni. Hát Szeremlei Csabával nagyon sokat beszéltem az itteni igazgatóval, és elmondta, hogy a Magyar Napnak is az egyik üzenete az, hogy az itteni vállalkozó gazdag emberek, mert Afrikában is azért nagyon sok gazdag ember van, sokkal nagyobbak a szakadékok, mint az európai társadalmakban. Ők ismerik fel a lehetőséget abban, hogy egy magyar vállalattal vagy magyar vállalatokkal kapcsolatot létesítsenek, és közösen dolgoznak üzleti beruházásokon. Kis Róbert Richárd tudósított a Malaviban megrendezett Magyar Napról. Nagyon szépen köszönjük, és jó utat kívánunk hazafelé.